Szép estét mindenkinek! Egy kis rövid videó erejéig bejelentkezünk egy kis Age of Empires 2-vel. Ez is egy régi kedvenc. És itt ez egy olyan játékot, vagyis olyan játékot töltöttem le, amiben benne van szinte az összes hadjárat. Szerintem az összes benne van. Már nem emlékszem pontosan melyikek vannak benne, voltak. Szóval kezdjünk akkor Európában. Úgyis ez volt az eleje mindig. És ez a gyakorló hadjárat is egyben. Hát legyen közepes. We are without a leader. The dead King of Scotland has no heir. War creeps in from the south, what Edward Longshanks, the avaricious King of England, has returned from successful campaigns in Wales and France. As Longshanks turns his attention to Scotland, the shadow of fear settles across the Highlands. The English have thousands of Welsh longbowmen, hundreds of knights on horseback, and dozens of siege weapons. We Scottish have a rabble of untrained soldiers who do not even know how to march in a straight line. We must act soon. If we're to have any chance of resistance, we need to forge an army by any means necessary. Jó, Skóciában vagyunk. The English are terrorizing all of Scotland, and it's time for us to fight back. But if we are to defeat them, every one of us will need to learn how to march and fight. Follow the path to the blue flag. First, click the soldier. Good. Now right-click near the blue flag. Done cut. Good. Now move to the next flag. Click the soldier, then right-click near the flag. Excellent. Now to move to the next flag, you must walk through the black area. Moving into the black area reveals more of the map. The black area represents unexplored territory. That's all there is to it. Now go to the next flag, where you will meet some allied soldiers. Hoppá. To move all your soldiers at once, click near the units and drag around them. Then right-click to move them. Oh. Try moving your soldiers to the next flag. Ezekre még emlékszek, hál' Istennek. Did all your units make it to the flag? The road ahead is guarded by an English outpost. Scroll up to the outpost building by moving the mouse to the very top of the screen. Then click the red outpost. Kogo! Kogo! Akkor go. És igen, a vízen így lehet átkelni, hogyha ilyen füves, Right-click the outpost to attack it. békaleveles a cucc. Persze már támadjuk is, ne aggódjál. Meg tudom nézni, hogy közelebb. The outpost is destroyed. That should slow the English raids. Keep following the path to the village. Megérkeztünk Bid fear. kis falunkba. Home sweet home. But wait. The English are angry that you destroyed their outpost. They're coming to attack your village. Kid? Don't panic. Az nem Just click your soldiers and right-click the red English soldiers to attack. Defeat the enemy soldiers, and you'll have won your first battle. Good job. Now you know how to fight back against the English army. Ebből tényleg sok mindent megtanultam, hogyan vágjak vissza. Scotland has soldiers now, if only a few.
But if we are to turn back the greed of Edward Longshanks, we'll need many more recruits and much more gold in our coffers. These ancient stones and oaks around us will soon be drenched with the blood of clansmen. Oké. Következő küldetés. An army marches on its stomach, or so the old saying goes. My clansmen have been farming and tending sheep for hundreds of years. But gathering enough food to feed an army is a different matter entirely. Without a strong economy, the meagre forces that we have cobbled together will collapse again. Hát igen. Gyűjts 50 élelmet, 50 fát és 50 aranyat. To support the Scottish army, you will need to build up your stockpile of resources. To win, gather 50 food, 50 wood and 50 gold. Kezdjünk el. To gather food from the forage bush, click a villager, then right-click a forage bush near the blue flag. The villager will continue working for you, carrying the food to the town centre. The amount of food you have is shown in the upper left corner of the screen. In addition to your food stockpile, you can see your current wood, gold and stone stockpiles. The more villagers you have, the faster you can gather resources. Assign your new villagers to gather food. Lekapkodjuk gyorsan. Great. You now have 50 food. To win, also gather 50 wood and 50 gold. To gather wood, click a villager, then right-click a tree. Kid? If you haven't found any gold yet, search in the unexplored territory. Good job. You now have enough wood. Good. You found some gold. 100 fából. Bónics. Oké. És akkor így elveszi az 50 fámot, hogyha most megépítek egy bányát. Erlov, Kia, Tó, Ja, Bónics. még kell. Igazából nem azt írja, hogy legyen 50, csak gyűjteni kell 50-et, úgyhogy Forgere, Bónics. lerakjuk Rabogye, a kis bányát. Kia. Bíd fér. És mehet is. Minek rakott nekem ide zászlót? Jaj, hogy gondolom. Oké. Jó, már itt is van. Excellent. You now have enough gold. Nagyon jó. Mire? Kid, bíd fér. Akkor csak elvette a fát. Tó, Kjárt, Bónics. Akkor meg kell lennie az 50-nek.
Megváltoztak a célok. Erlov. You're well on your way to making a city. Kia. Tó. Fédige. Mi a cél? Ja, jó, oké. Csak be volt lassú egy kicsit. Edward Longshanks, for all his disrepute, has shown his military tactics in Wales, England and France to be very effective, if not cruel and ruthless. He is indeed an enemy to be feared. The English sacked the town of Berwick-upon-Tweed. With that I could call it a battle, but it was truly more of a massacre. Unless we organise our army, there will be more massacres to follow. I pray that we can be ready when Longshanks Majd mi comes. megállítjuk az angolokat, ne aggódj. Következő küldetés. In villages throughout the Highlands, there is grim talk of skirmishes between Scotland and England. We lost the town of Dunbar this week. Scottish defenders broke ranks and fled. The English have an army that is larger and better Igaz, trained. nagy probléma. To compete with them, we are going to need new recruits to pick up spear, sword and bow. We must transform these shepherds into soldiers. Mindig elmondja, hogy képzett katonákra van szükség. Csinálni kell We will need 4 many soldiers to defend our homeland. katonát. To win, you will need to create 4 militia. We'll start by creating villagers. Click your town centre. Bidfér, Erlov. tó, Kjart, Bidfér, tó, Hogy csak fát kap. tó, Kjart, tó, Bidfér, Jaj, te Erlov. hogy van Bónics. minden. Tó. Kjart. Akkor rakjunk be egy barakkot. De jó Rabodja. is lesz most. Úgyis csak az a feladat, hogy 4-et ki kell képezni. Nem hiszem, hogy túl bonyolítják itt a dolgokat az elején. Forgere. Viszont házat kell építenünk. Rabodja, Kid, Jó. Tó. Kjart. Tó. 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 Bónics. Jó, Bónics. vágjátok ki a fákat addig. Then click the Create Villager button in the lower left corner of the screen. It takes time for the villager to appear. If your town centre is selected, you can see the progress in the status area at the bottom of your screen. Now that you have a few soldiers, Oké, you will be able to defend this area against English attacks. Rajogó. Now that we have militias stationed across the border, the English have slowed their raids. But facing Longshanks' army will be another matter. The wicked English king is yet to bring his famous longbows to bear. Our militias can only get us so far. We're going to need more advanced weapons. És ahhoz vasat kell bányászni. Hogy jobb fegyverünk legyen. Rumours creep in from the south of a giant who leads the forces of Scotland. His great sword driving through earth, man and horse alike. If this mythical knight can stall the English advance, it will give us time to develop the arms we need. Even now our smiths are forging swords and fletchers are crafting arrows and crossbow bolts. Nagyon jó. Akkor mi a következő küldetés? El kell jutnia a feudális korba, és elhárítani az angol rajtaütéseket.
The English use very advanced weapons and armor. Akkor To többre win, számoltam. you will need to advance to the feudal age and repel the English raids. You're Okay. going to need to research some technologies of your own to increase the Szászkolj. strength of your civilization. Az Kia, For example, Kia, Fiedega, researching Kid, loom makes your Fiedega, villagers Oh. harder to kill. To research loom, Erlov, click the town centre, Bonage, then Kia. click the research loom button. Fiedega, Az nem sok. Az gyorsan megcsinálja. Erlov, kid, Vargere, Erlov, kid, Vargere, Erlov, kid. Csináltam még ezért egy pár plusz katonát, ahogy itt baj legyen, de nem hiszem, hogy ez milyen megoldás. A házra rá van rakva palánk fal. De mi értelme van? Ne tudjanak bemenni a házba, vagy ne tudjanak kijönni. Karanténban vannak lehet. Kid, Bárányokból csak ki fog jönni. Forgere? az. In addition to gathering food at forage bushes, Mi történik? villagers can herd sheep or hunt deer for food. Ja, igen. Kézi kucsik. Túl sok bányász, túl sok kő. Uha. Nem biztos, hogy kiadja. De, kiadta, jó. Oké, Kia, hát akkor Kid, Kart, Toe, Kart, Toe, Toe. Erlov, Toe. Akkor azt mondom, hogy csináljunk egy Rabogye, bányát ide, te Forgere, Bonage, azt vágjuk Kid, ki ezt Toe, a fát innen, Selgere, meg a szarvasokat. Ja, hogy még épület is az van. Aha. Oké. Forgere, Bonage, Ami nem más, mint favágótábor, bányom, alapodok vagy laktanya. Laktanyánk van. Kész a bány. Oké. Erlov, Bonage, Tökéletes. Minden épület erősebb lesz. Megerősített falakat építs. Megvektornyok. Bombázó tornyok.
akkor rajtaütésed. Vagy lehet, hogy átlépek a feudális korba, majd akkor. Congratulations. Köszönöm. Advancing to the next stage is the best way to improve your civilization, the idle villager button. Click it and locate villagers who are not currently assigned to a task. Now that you're in the feudal age, you can upgrade your militia to men-at-arms. Click the barracks, then click upgrade to men-at-arms. Kattintson a fejlesztés sorkatona. 100 ételbe kerül. Forgere. Kid. Ahhoz kell még hús. Selgara. Erlov. Kia. Erlov. Bunage. Ho. Hagyjad egy Bújnigy. más dolgot. Szerintem. Selgere. Polgárőrvonal költsége. Ez 15 elemmel kevesebb. Upgrading to man-at-arms will change all your militia units to the more powerful men-at-arms. És akkor őket is már átváltoztatja. Vajon? Kid? Vargere, Erlav, Kid? The English are attacking again. Vargere, Teach them a lesson with your new men-at-arms. Erlav. Na most jön a Forward. támadás. Ketten. Biztos jönnek még többen is. The English are no match for your warriors. Ja nem, jó. Hát a rajtaütéseket úgy gondoltam, hogy több támadás lesz. Longshanks has invaded, stormed and sacked the city of Perth. Worse, he has captured the fabled Stone of Scone and declared himself King of Scotland. If we cannot bring about a victory in battle soon, the Scottish armies will be too demoralised to put up any fight at all. If this mythical Scottish giant does exist, I wish that he would bring his forces up to Stirling, where we shall next do battle. Jó. És hogyha mondjuk most visszalépek a térképre. Nem. Már gondoltam. Vissza a hadjáratokhoz. És akkor egy kipipálja. Oké. És akkor majd a Stirlingi csata lesz a következő, meg a Falkirk, aztán szövetség kovácsolása is végeztünk is a William Wallace tanuló hadjárattal, de azt majd a következő részben fogom megcsinálni ezt a 3-at. Ezek biztos, hogy picivel hosszabbak lesznek. Hoppá. The time for Jó, akkor második részben folytatjuk a csatákkal. Most már itt a nagy tanuló hadjáratot nagyjából átléptük. Akkor várlak titeket szeretettel a következő részben. Sziasztok!